kapcsolatmélyítő esték és vacsora, de számos remek feltöltő program is várta a házaspárokat, és várja még a héten. A házasság hetéről beszélgetek, hiszen itt vannak velem a főszervezők, Mester Judit, Mester Balázs és Ház Gergely. Szervusztok, jó reggelt! Jó reggelt! Azt hiszem, tényleg minden évben nagyon várják már a párok itt Kaposváron is a házasság hetét, hiszen rendkívül sok program van, mindig valamiben meg lehet újulni, vagy valami újat ki lehet találni. Hát ez így van, és most már 10. alkalommal szervezzük itt a kaposvári régióban ezt a hetet, és tényleg egyre többen már így érdeklődnek előre, hogy mik várhatók, illetve egyre többen, amikor a hét jön, akkor ugye jönnek a programokra, és hát most ugye a megnyitónkon már túl vagyunk például, és ott több mint 500 ember vett részt ezen a megnyitón. Azt gondolom, hogy egy hihetetlenül jó előadást tartott a Pálfferi atya, ami mondjuk nem volt meglepő, ezt erre számítottunk, de nagyon mély téma volt, tehát mindamellett, hogy humorosan, de tényleg olyan dolgokról beszélt, ami azt gondolom, hogy minden párkapcsolatban, meg minden embernek az életében fontos lehet. Ugye az a motto, hogy beszélgessetek a házasságotokért. Ez fontos a házasságban is? Tényleg így van? Szerintem talán a legfontosabb. Tehát az, hogy a férj és feleség között legyen egy folyamatos kapcsolat, ne csak háztartási beszélgetések legyenek, hanem házastársi beszélgetések, és ez egy rendszer szerint, tehát folyamatosan, állandóan, ez mindig lehetőséget ad arra, hogy érzékeljék egymást, és hogy folyamatosan megújuljon a kapcsolatuk, és hogy tudjanak egymásról, ne csak egymás mellett éljenek. Judit, nehéz erre időt szakítani? Nekem már nem. Jó, mert elég nagyok a gyerekeink, de azt gondolom, hogy amikor kicsik vannak, akkor is meg lehet ezt oldani. Mi nagyon szeretünk mondjuk sétálni, és sétálás közben beszélgetni, és azt lehet mondjuk babakocsitolás közben is. Vagy mi mondjuk most akkor átsétáltunk, hogy elmentünk a Caminóra, úgyhogy ott volt alkalmunk bőven beszélgetni. Egyébként egy ilyen nagyon hosszú túra, az meg tudja erősíteni azért a kapcsolatot? Érzitek ennek a hatását? Hát nagyon érdekes, tehát, hogy ott a Caminón mi egy ilyen tökéletes idillt éltünk át. Tehát ilyen hihetetlen, viszont utána hónapban egy hónapig gyalultuk egymást. Valahogy be kellett hozni a lemaradást. Nagyon sok program is volt már, amin túl vagyunk, egy-kettőt emeljetek ki. Mi volt a kedvenc? Gyakorlatilag az elejétől fogva van egy olyan este, amikor egy éttermi környezetbe hívunk párokat, egy ilyen rendezvúra gyakorlatilag, ott van egy előadás, lehet beszélgetni. Ez minden évben nagyon népszerű volt most is. Mi egyébként részt vettünk a feleségemmel, és szerintem egy olyan előadást hallhattak, amiről érdemes volt beszélgetni tényleg, és tehát ez a hétnek egy olyan pontja, ami szerintem nagyon szép és nagyon tartalmas, illetve most már sokadik éve próbálunk arra is lehetőséget adni, hogy akik csak úgy el akarnak menni mondjuk egy moziba, egy fürdőzésre, akkor ők hát szálljanak erre időt, illetve kapjanak erre valami motivációt, ugye, úgyhogy van egy ilyen kettesben kártya nevű ilyen kedvezménykártyánk, amivel, hogyha mennek, akkor sok esetben féláron tudnak menni, ami nem mondom, hogy ezen múlik, de ez egy plusz löket erre, és fontos az, hogy töltsünk együtt időt, igen, beszélgessünk, ez egyébként szerintem is a legfontosabb, de az, hogy hol és milyen módon tudunk beszélgetni, ugye sokfélék vagyunk, úgyhogy erre is próbálunk lehetőséget adni. Erre most akkor volt több alkalom, de nem csak beszélgetni, hanem még táncolni is lehet egy mai programon. Igen, az a mai nap lesz a Szent Faustina Irgalmasság házában ez a program. Egy kapcsolatépítő tánc, amit a Kapocs tánc szervező fogja vinni. Ez egy kettcsináló, ami nem igazából arról szól, hogy most te tökéletesen tanulj meg táncolni, hanem a tánc az mindegy eszköz, mindegy lehetőség arra, hogy a párok kapcsolódjanak egymáshoz tudjanak hangolódni, kicsit megtapasztalják a másiknak az erősségét, gyengeségét, hogy ezt a klasszikus szerepeket gyakorolják, hogy a férfi vezet és nem a nő. Tehát ezek mind nagyon érdekes kis megtapasztalások, és szerintem rendkívül sokat ad a résztvevőknek, és ez is évről évre népszerűbb, mert most a betegségek ellenére is több mint 20 pár regisztrált, úgyhogy nagyon szép számmal leszünk ezen a rendezvényen. Ön voltatok már ilyen táncon? Érdemes kipróbálni? Szerintem mi már másfél éve járunk, és egyébként
nagyon-nagyon nehéz volt az elején. Tehát mindkettőnknek teljesen komfortzónán kívüli volt, de tudtuk azt, hogy a kapcsolatunknak viszont nagyon-nagyon fontos. Tehát ahogy a férfi figyel a nőre, és vezet, tehát ez azért egy nagyon nagy dolog, és azt gondolom, hogy manapság már nem olyan könnyű ezeket megélni a mindennapokban. Úgyhogy imádjuk, és a Gergőék is járnak szerintem hasonló. Igen, mi is körülbelül azóta talán egy kicsit később kezdtük el. Mi talán a tavalyi házasság hetén voltunk először, és nekünk is nagyon érdekes és nehéz volt az eleje. Nem az első alkalommal, hanem ahogy elindult ez az egész folyamat, de rengeteget ad, és mindig nagyon várjuk, amikor lesz, hogy ez egy rendszeres lehetőség amúgy szerencsére, és tényleg az van bennünk, hogy ott egy kicsit ki tudunk lépni a hétköznapunkból, kicsit rá tudunk erre állni, igen, erre a kicsit más típusú kapcsolódásra, ami ugye férfi-nő között van, és ez a természetes folyamat, amit sok esetben a mai civilizált környezet levesz rólunk, ahhoz egy kicsit vissza lehet térni. Szerintem nagyon szép, és tényleg szép látni a többi párt is, egy kicsit ilyen közösségi alkalom is, mind a mellett, hogy itt a párok vannak természetesen egymással, de hogy van egy ilyen közös megélés is, és szerintem ez is egy különösen szép dolog ebben a lehetőségben. Ja, reméljük, hogy sokakat megérint ez a kapcsolódás is. Aztán lesz még visszavan a házaspárok megáldása, ami szintén nagyon fontos része is a házasság hetének. Igen, nagyon sok kaposvári és vidéki templomban is vállalták az atyák azt, hogy a Szent Mise végén megáldják a házaspárokat, úgyhogy erre sok lehetőség van. Szerintem Gergő lehet, hogy többet tud erről mondani, hogy melyik templomokban. Nem fogom felsorolni, mert tényleg sok helyen. Én azt gondolom, hogy az összes nagyobb helyen, nagyobb templomban lesz erre lehetőség. A weboldalunkon egyébként, a csakozértés.hu weboldalunkon fönt vannak a programok, és ott fönt van az is részletesen, hogy hol, melyik misén vagy melyik istentiszteleten lehet erre a házaspárok megáldására menni. Úgyhogy ez, akit érdekel, én azt gondolom, hogy a legegyszerűbb, hogyha ott megnézi. Tehát még egyszer csak azért is.hu, ez viszonylag szerintem egyszerűen megegyezhető. Illetve a többi programunk is, ami még lehetőség, azok ott egyébként fönt vannak. Mi nagyon lényegesnek gondoljuk ezt, hogy tényleg sokféle programot adhatunk, vagy lehetőséget adhatunk a pároknak, de azt a lehetőséget, hogy ezt a kapcsolatot, ezt az Isten áldását kérjük erre, azt gondolom, hogy érdemes nem kihagyni. És azt tapasztaljuk, hogy aki ezt az életében bele tudja vonni, azoknak a kapcsolata ettől is jobban működik. Persze a többi dologgal együtt, ami azt gondolom, hogy egy ilyen szerves együttműködés. Hát reméljük, hogy ezt is sokan kipróbálják. És van még egy program, ami tulajdonképpen nincs is időhöz kötve, hiszen egy ösvényen lehet végig menni. Igen, hát egy ilyen kis házaspárok útját alakítottunk ki a 15 állomással a Tokai Parkerdőben, hogy akiknek a természet fontos, akik szeretnek kirándulni, nekik is tudunk adni egy kis lehetőséget, hogy végig sétáljanak ezen az úton. A 15 állomáson, 15 ponton mindig van egy kis gondolkodni való, ahol meg tudnak állni, föl tudják idézni a házasságuknak az útjait, kicsit fontosabb lépéseit, arról egy kis beszélgetést tudnak kezdeni. Kis idézetekkel, ugye? Kis idézetekkel, és akkor... Most, hogy így mondjátok, szerintem én a kutyámmal ezt végigjártam most a múlt héten, és csodálkoztam is, hogy milyen jó ötlet, hogy ilyen kis idézetek és kiírások vannak a fákra tűzve. Ezek nagyon jó kis gondolatébresztők, amiből egy nagyon jó beszélgetés kerekedhet a párok között. Na hát reméljük, hogy ezt is sokan kipróbálják. Egyébként ti hogy látjátok a kapcsolatotok megerősítése szempontjából? Mennyire fontos, mennyire jó a hit, mennyire jó az a közösség, amiben vagytok? Én azt gondolom, hogy a mi kapcsolatunkhoz nagyon-nagyon sokat tett a hit, az, hogy mi a kapcsolatunkban Jóistent bevontuk, beengedtük, sőt kértük, hogy jelen legyen. Ez nagyon sok erőt ad nekünk. Tehát a mai világban én azt gondolom, hogy szinte, nem azt mondom, hogy minden, de rengeteg minden a kapcsolatok ellen van. Nem cél az erős család, nem cél a sok gyerek, nem cél a jó párkapcsolat. Sok nehézségnek vagyunk kitéve,
és ez nem fog működni magától. Ezért tennünk kell, ezért dolgoznunk kell, és ehhez kell a Jóistennek a segítség és az áldás, hogy ez valóban úgy működjön, és olyan legyen, amilyennek kell lennie kell. Hát reméljük, hogy nagyon sokan megtapasztalják, és tényleg sokáig működnek még ezek a kapcsolatok, házasságok. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen!